Sziasztok, emberek! Sziasztok! Ezzel a élőadással be akarok mutatkozni, ki nem ismer engem. Týmto chcem vám ukázať, čo som. Nem csak beszélni, hanem énekelni szeretnék a közönségnek. Nielen budem rozprávať, ale aj spievať budem publikumu, Aki még nem hallotta a hangom, to ešte nepočul môj hlas. és kedveskedni mindenkinek hangommal. A chcem každému zaspievať, aby som každému vyhovel a snažím sa byť milý každým, kto má rád, má rád mňa. És magamról szeretnék beszélni. 10 éve foglalkozom az énekkel. Už 10 rokov zaoberám sa hudbou a spevom. És nagyon nehéz foglalkozni ezzel. A veľmi ťažké s tým zaoberať sa, mám ťažkosti. Szia, Lacika! Ahoj, Lacko. Hogy vagy? Ako sa máš? Jó estét! Dobrý večer. És keressék, A hľadám, ki akar velem együttműködni a zenével és zenészeket. a hľadám hudobníkom, kto chcem s ním, alebo on chce so mnou spolupracovať. És nagyon nehéz A veľmi je ťažké nájsť ľudí, ktorí chcú so mnou spolupracovať. én is jól vagyok. Először Najprv fogok énekelni budem spievať Rátyaha, večer, rómsky spev, ami arról szól, hogy vallasról szól, és keresi a utat a szerelemhez. Toto spev je o tom, že rozídeme a hľadáme cestu ku sebe. Aztán szerintem ez mindenki ismeri, Zambó Jimmy-től még nem veszíthetek. Každý pozná Zambu Jimmy, že nestratím, nemôžem stratiť. És aztán egy klasszikus zenét fogok, Ave Maria. A jednu klasický spev budem Ave Maria, ktorý každý pozná. Kezdjük. Igen.
Môžeme začať a bude spievať. Nech sa páči, zaspievaj niečo. Teraz bude spievať Mosfog énekelni. Bluetooth mode. Egy, kettő, három. Énekelni egy jó éneket. Látja, ha fogom. Mi? Reméljük tetszése lesz mindenkinek. Verím, že každému bude toto páčiť, jeho spev, a bude sa snažiť tak melodicky spievať a pekne spievať a všetky veci tam, aby mal vo speve. És fog igyekedni úgy énekelni szépen, és sok ének és a hangok ott legyenek. Hallgassák szeretettel. Počúvajte so láskou. Technické veci teraz robíme a snažíme sa. Play by USB drive. Technikai dolgokat fogunk kezdeni.
Bluetooth mode. Hogy tetszik maguknak ez a zene? Ako sa vám páčilo toto hudba? O láske je, o rozchode a musí toto citlovom, toto veci človeka, tak každý prežije. Ez a zene az érzésről szól, és a vallásról, és érzéssel kell ezt énekelni. Köszönöm, Lacika, hogy tetszett. Most Zambó Jimmy-t fogom énekelni. Még nem veszíthetek. Teraz budem spievať, že nechcem stratiť, a o láske je, takisto. A veľa vecí sú tam, ktoré to človek prežije, že každý človek túži po láske a snaží byť. Každý prežil o láske a spev sú veľa vecí, ktorí spievajú, tak o láske je. Szerelmet mindenki átéli, és erről fog szólni ez a zene. Moja dcera tak snaží sa byť originálny a snaží byť, niečo zo sebou urobiť. Viete, to je veľmi ťažké, tak snažíme byť aj taký byť, aby každý poznal. Nielen, ako by som povedal, lebo dneska ešte od umelcov, spevákov vyžadujú, aby nielen zaspievali také veci, ktoré sú im páčia, ale také, čo aj publikum má rád. Hneď príde a porozpráva o niečo, čo som rozprávať. Az emberek nem csak egy stílus szeretnének hallgatni, hanem többet is. És én igyekszem, hogy több stílus kipróbáljak és énekeljek. Most sokat is kipróbáltam. Menedzserem beoktatott, hogy ilyeneket is énekeljek. Elképzelik, mint például Superstarba vagy X-Faktorba.
énekelnek olyan stílusokat is. El akar élni a célommal, hogy ezek kárálkenik. Célommal, hogy jó énekes lennék. Ezt akarok elírni a célomban, a zenével, hogy sokat fejlődjek az énekbe, és keressék embereket, akik segítenek nekem a célomba, és erősítenek engem. Nem azok, akik lenéznek, Igen. de azok, Akik segítenek nekem fejlődni. akik segítenek nekem fejlődni. Tak snažím sa byť originálny a snažím byť, aby som dobrá spievačka bol a snažím sa byť, niečo s tým urobiť, lebo mojou cieľom je, aby som bol profesionálny hudobník a snažím sa robiť preto všetko, ale to veľmi je ťažké. Je potrebné, aby som našiel ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť, nielen zo finančnej stránky, ale aj inej stránky. Keressék olyan embereket, nem csak pénzet adnak nekem, hanem erősítenek, és anyagi dolgokat is adnak. Igyekezek szponzorokkal megegyezni és segíteni, hogy ők is segítsenek engemet. Arra gondolok, hogy reklámozom őket. Akkor kezdem a második éneket, még nem veszíthetek. Remélem tetszeni fog nektek. Főleg a magyaroknak. Először a technikai dolgokat fogom csinálni, és aztán elkezdem az ének. Teraz technické veci bude spievať a poznáte spievať a snažíš byť toto originálny a pomôcť a urobiť všetko, aby zaspieval pekne, krásne, lebo to je veľmi toto ťažká pesnička Zambu Jimmy. V Maďarsku bol král, Magyar Babut király, Zambu Jimmy, és ez nagyon nehéz ez a zene. Főleg a magas hangoknál. Play by USB drive.
Mindent elfelejtek már, elvárattam rég, lassan elmúlt a láng, úgy félek én, átvirasztok éjszakán, száz ellenmondott szó, most már ez vagyok én, egy süllyedő hajó. Még nem vezényhetek, még nem, én élni akarok. Adj időt nekem, ó ég, szólj, hogy még várjon. Add vissza nekem őket, míg látni akarom. Még nem búcsúztam el, még nem, úgy fáj nagyon. Bluetooth mode. Remélem tetszett nektek. Igyekeztem minden magas hangot elénekelni. Köszi, Lacik! Snažil som všetky výšky zaspievať a verím, že vám sa páčilo každým ľudí, ktorý pozerá na to. Ezt az éneket 3 éve gyakoroltam, hogy belejöjjek, mert nagyon nehéz magas hangokat kiénekelni. És minden nap próbálok az éneket, igyekszem. Nem csak iskolában, hanem otthon is, és minden stílust kipróbálni, meg éneket. Lehet, hogy valami nem illik hozzám. De valami szükségletes. Valaki azt akarja, hogy elénekeljem azt. De közösség, valaki azt akarja, hogy elénekeljem azt.
de valami közönség lehet, hogy érdekli az, hogy elénekeljem olyan dalokat, ami nem passzol hozzám. Každý deň cvičím a snažím sa byť čo najlepšie zaspievať a snažím sa až štýly spievať. Veľmi je ťažké, napríklad tento Zabudí mi, čo spieva, tak 3 roky som cvičil a snažil som čo najlepšie zaspievať, lebo to je veľmi ťažká pieseň a Valamikor a tróbakon muszáj engemet előre tolni, mert tudjátok, milyen az emberek, vagy én. Tak niekedy musí aj manažer, aj ľudí toto potlačiť do spevu, aby som zaspieval, lebo je to potrebné, aby pochopil alebo urobil čo najlepšie zaspieval, tak dôležité. A niekedy vyžaduje aj publikum a nejaké podujatie, aby som zaspieval také pesničky, ktoré mi nepasujú, ale snažím sa vyhovieť každému. Ezt nem nagyon mindenki hallgati, gondolom a fiatalok se nem nagyon. Most egy klasszikus zenét fogok énekelni, Ave Maria. Még keresztény jellegű az ének, és Máriáról szól. Tak teraz zaspievam Ave Maria, tak každý toto pozná, Ave Maria, ale to je kresťanské hľadiska, tak pre kresťan dôležité a nie každý má klasickú toto hudbu rád, ale tak uvidíte, že keď budete mňa pozerať, tak aj také zaspievam, lebo aby som povedal dopredu, tak ľudia tak vyžaduje, aby každý štýl zaspieval človek. Lacika, majd máskor is fogok énekelni. Lassút is majd előkészítek. Meg modert is. Na jó, akkor kezdjük. Tak teraz bude spievať Ave Mariu, tak to je veľmi ťažká pieseň, tak neviem, či poznáte spievačku. Haile Westerna. Haile Westerna, ktorý toto veľmi pekne zaspieva, toto Ave Mariu, a myslím, že nikto nemá na ňu vo speve tomto. Tak technické veci riešime teraz. Technikai dolgokat. Play by USB drive.
Bluetooth mode. Verím, že vám páčilo, čo zaspieva a snaží byť krásne zaspievaný to, čo zaspieval. Remélem tetszett mindenkinek ez a klasszikus ének. És igyekezek szépen elénekelni, hogy értelmes legyék. Máskülönben ez olasz zene, és Mariáról szól. Z ő lelkéről. Tak to je talianská toto pesnička, viete, a ženské veci, ktoré sú toto, a jej dušu zaspieva a viete, to je taká ženská duša, to nie inakšie ako niečo, čo prežil, tak vieme, o čom spieval. És még szeretném elmondani, hogy nyáron, júniusban lesz egy koncertom június 19-én. Még nem vagyok biztos, hogy lesz benne, de igyekezek saját zenéket készíteni, például funky, soul éneket, és június 19-én a koncertomon Pölsőcön a pizzázóba fogom előadni. Jöhettek meghallgatni engem a saját dalommal, vagy 3-4 számot fogok énekelni. De nem dobom el a régi számokat, azokat is fogom énekelni. Ki akar hallgatni, az eljöhet. Vagy valamit akar tudni róla, akkor írhat nekem Messengeren. Szívesen válaszolok. És ha valaki valamit föl akar ajánlani, fölépést vagy valamit, akkor szóljon. Szívesen elfogadom. Tak chcel by som vám povedať, že 19. júla asi budem mať koncert, ešte nevieme isté, že ako čo bude, ale aj budú také 4-5 nové pesničky, snažíme sa nielen toto staré pesničky spievať, ale aj nové, lebo to je potrebné, aby aj publikum videl, že ide dopredu a snaží sa byť konkrétny, aby každý mu vyhovel. Igyekezek. Énekelni olyan számokat, ami más közönségnek is tetszik.
Például aki szereti a klasszikus zenét, operettét, vagy operát, áriát, vagy muzikalt, elénekelem. Nem. Színész. Pavlina, Krisztina. Köszönöm, mondjad, köszönöm. Köszönöm, hogy meghallgattatok engem, Podporoltok is. és podporoltok az énekbe. Máskor is fogok énekelni. Mondjad, hónap múlva. Egy hónap múlva megint. Aki akar nézni, szívesen megnézhet engem. De aki nem akar. De aki nem akar, annak nem muszáj. Üzen valamit Lacikának. Mondjál valamit neki. Remélem, hogy eljössz a koncertomra. Mondjad. Remélem, Lacika, hogy eljössz a koncertomon, vagy fogol énekelni velem, vagy megbeszéljük iskolába. Szia, Janko, hogy vagy? Mondjál valamit. Újat, mondjad. Mondd, mi újság? Mit énekelsz, mi énekelsz valamit? Ó, nem. Majd egy hónap múlva Írjátok meg a kommentbe, írjátok kommentbe, hogy mit akartok, hogy elénekeljek. mit akartok, hogy elénekeljek. Szívesen elénekelem. Mit tudják? Mit? Velünk is minden jó. Janko. Veled is mindenebben. Mondjad veled is mindenebben. Írt, hogy jó. Minden a rég. Ki még ott neked? Mondta Janko, hogy még énekeljek valamit. Akkor énekelj valamit. Na mondjad, még egyet elénekelek. Akkor még egyet elénekelek. Mit énekel? Én nem tudom. Mit énekelsz? Egy klasszikust? Amare ternics. Jó. Na. Mondjad, ismered? Mondjad, ismered? Amari természetben. Mondjad. Akkor még egy dal fogok énekelni. Jan Bendiktől fogom, Amare ternicsave. Akkor kezdjük, amíg megpis. Azt nem mondjad vele. Mondjad meg. Tak zaspievaj jednu pesničku naše mladé chlapci. To je o živote a smrti a snaží zaspievať. Ako viete, že veľmi kritizovali toto pesničku, ale to
nie on sám cel, ale celý na podujatie, ako by som povedal, holokaust romský, tak zaspieval, ale kto nechce počúvať, tak nepočúva. Ezt az éneket holokaustra énekeltem. Nem én akartam, hanem kik felkértek engem, és akinek nem tetszik, annak nem muszáj hallgatnia. Akkor jó Janko, ha ismered. Technické veci riešime a toto technika je dlhokat intízu. Play by USB drive. Zvuk je nakelný. Vieš, ktorý je
Bluetooth mode. Ďakujeme, že vypočuli ste túto skladbu. Tak veľmi je to ťažké a neviem, vy máte názor, budete mať názor, že ako zaspieval. Necháme na vás. Nagyon jó. Köszönjük. Köszönöm, Janko. Köszi, Sasa, hogy tetszett neki. A velem lesztek. Mondjad. A velem lesztek. A velem lesztek fogtok ekimet hallgatni. Velem lesztek és támogattok, akkor még tovább fogok énekelni. A számokat, ami nektek is fog tetszeni. Dalokat, ami nektek is fog tetszeni. És igyekszem köszi, Janko, hogy tetszik. Janko írt szépen, ne hallgassak senki. Jó. Köszönöm, mondjad. Ez ki ez a marad? Evelyn. Mit ír Evelyn? Semmi, csak nézz. Mondjad, szia Evelyn. Szia, Evelyn. Hogy vagy? Hogy vagy? Kérdezd meg, mikor elénekelek a te íziden. Mikor fogok énekelni a te... Szabadba, hogy mondjak majd. Mikor fogok énekelni a te... Lágzsidon, mondjad Evelynnek. Na, mondjad. Anyu most 10 éve van. Boltba ment, Janko. Mondjad Evelynnek. Mikor fogok énekelni a te íziden. Szia, Evelyn. Majd megbeszélhessük, hogy a Lagzidon énekelhettek, ha szeretnéd. Janko. Hogy még énekel. Mondjad, sajnálom, mennyi múlt az idő. Majd máskor énekelek, Janko, még majd. Mikor jövő hónap? Vagy mikor? Nem tudom, majd megegyedik el közönségnek egy időt. Mondjuk rá Vagy úgy is fogunk, Janko. egy hét múlva, mondjuk rá. Vagy úgy egy hét múlva megint majd csinálom. Énekelni fogok. Most végezhetnél. Akkor köszönöm, hogy megnéztetek, Meghallgattatok engem. és meghallgattatok. És remélem máskor is megnéztek. Ďakujem, že ste pozreli a na budúci týždeň možno budeme niečo aj také organizovať, robiť, tak veríme, že budete nás pozerať a ako by som povedal nejaké želanie, tak budeme pripravovať pesničky, aby zaspieval. Tak
budeme sa snažiť. Fogok készíteni olyan zenéket, ami tetszik. Másoknak is. Legtöbb modern. Például fogok rappelni, meg énekelni is. Fog tetszeni, funkit fogok, meg szól. Szép hangom van, tiszta csegi. Itt mondjam akkor sziasztok. Jó, akkor sziasztok. Majd máskor. Majd máskor énekelek. Majd Ďakujeme. egy hét múlva repelek, Janko. Ďakujeme, že ste pozreli a na budúce veríme, že budete nás pozerať. Ahojte. Sziasztok! Čau.